Tényleg olyan rossz a tömegközlekedés Kaliforniába? Megmutatom, hogy lesz egy 15 perces autóútból 1,5 óra. Végeztem a munkahelyemen reggel 9 óra. Először is gyalogolnom kell 15 percet a buszmegállóba, mert itt nincs a közelben. Még jó, hogy árnyék van, különben gyalogolhatnék a 35 fokba. Mindjárt ott vagyok. Most várnom kell körülbelül olyan 35 percet, mivel a busz óránként csak egyszer jár. Természetesen, ahova le lehetne ülni, a napon van. Így beállok ide a fal alá. Na, végre megérkezett a buszom. 12 megállót megyek, ami 23 perc, és utána majd át kell megszállnom. Vagyok a másik buszon. Hát futnom kellett, mert ez a buszmegálló nem ott van, ahol az előző busz lerak, és az előző busz késett. Úgyhogy épp hogy csak elértem. Szerencsére megvált a buszsofőr, mert ha nem várt volna meg, akkor egy órát kellett volna várni a következő buszra. Egyetlen jó dolog ebben a buszozásban, hogy olyan szép helyen megy. Pár megállót kellett menni szerencsére. Na, itt most újra gyalogolnom kell körülbelül egy 10 percet, és akkor otthon is vagyok. Járda természetesen nincs. 10:35 meg is érkeztem, és ugye 9-kor indultam. Ha jöttem volna, akkor 9:15-re itthon vagyok. De így tömegközlekedéssel 10 óra 35 percre értem haza.